Képzeld el, hogy van egy láthatatlan könyvtár, ahol minden kérdésedre megtalálható a válasz. Ez az Akasa Krónika, egyfajta kozmikus internet, amely tartalmazza a lelked múltját, jelenét és jövőbeli lehetőségeit. Éppen ezért az Akasa Krónika olvasása nem puszta intuíció, sokkal mélyebb, pontosabb és átfogóbb. Nem csak érzésekre támaszkodik, hanem univerzális tudást és összefüggéseket tár eléd. Olyan válaszokat, amelyek segítenek tisztán látni ott is, ahol az elme összezavar. Miben segíthet egy olvasás? Ha döntés előtt állsz és nem tudod, melyik irányt válaszd, vagy ha szeretnéd megérteni, miért ismétlődnek bizonyos helyzetek az életedben, ezek gyakran karmikus minták, amelyek feloldásra várnak, vagy ha elakadtál a munkádban, a párkapcsolatodban, vagy az önmagaddal való kapcsolatban. Illetve, ha keresed az életutad, és szeretnéd tudni, merre vezet a lelked terve. Az Akasa Krónika bármilyen témában kérdezhető, legyen szó kapcsolatok, család, munkahely, egészség, önbizalom, vagy akár pénzügyi döntések kérdéséről. A krónika különleges abban is, hogy segít megérteni a karmádat. Nem büntetésről vagy utalomról van szó, hanem arról, hogy a múltbeli döntéseid és tapasztalataid milyen hatással vannak a jelenedre, így lehetőséged nyílik tudatosan alakítani a jövődet. Az egyéni olvasás után a résztvevők arról számoltak be, hogy mélyebb összefüggésekre láttak rá, megértették a helyzetük gyökerét, és olyan felismeréseket kaptak, amelyek valódi változást indítottak el az életükben. Ha szeretnél tisztán látni és választ kapni a legfontosabb kérdéseidre, várlak szeretettel az Akasa Krónika olvasásra online, az otthonod kényelméből. Részletek a juditdóka.hu/Akasa Krónika oldalon. Lépj be te is abba a tudástárba, ahol a múlt, a jelen és a jövő összekapcsolódik, és találd meg a válaszokat, amelyek felszabadítanak és lendületet adnak.